Az történt, képzeljétek el, hogy csináltam egy Biker Story Facebook oldalt. Magam sem értem, hogy miért és hogyan. Illetve hát értem. Na jó, mindegy, haladunk a korral, csináltam egy Facebook oldalt a Biker Story motoros YouTube csatornának. Az első vonal még viszont marad még mindig a YouTube. De most, hogy így elkezdtem szervezgetni tréningeket, itt a Facebookon több embert el lehet érni. Szóval, Biker Story, Facebook. Instagram az már volt régen is, mondjuk fogalmam nincs, hogy működik, egyik sem még. Úgyhogy egyelőre csak össze-vissza kattingatok, követek, kedvelek, visszakövetek, kérek, like-ok, tököm tudja, hogyan kell itt nyomogatni, úgyhogy mindenkitől elnézést kérek, hogyha valakinek megbántottam a lelki világát itt a kattingatások közepette. De nézzétek el, nekem egyelőre fogalmam nincs, hogy mit kell csinálni, meg hogyan működik. Nem foglalkoztam sohasem a Facebookkal, sem az Instagrammal, nem érdekelt. Ja, ha mindegy, szépen lassan megtanulom, de annyit már tudok, hogy itt rengeteg a komment, rengeteg az írogatás, nem biztos, hogy mindenre fogok tudni ott válaszolni. A videók alatt, a YouTube videók alatt igyekszem, azt továbbra is nyomom, az a fővonal. Szóval Facebook, Instagram, mindenkit szeretek, mindenkit követek, mindenkit tisztelek. Hajrá!